Nem áll jól a Frankfurtnak. Nem áll jól a Frankfurtnak. Nem áll jól a Frankfurtnak. Ez, hogy ne szólalj meg, mert most akkor jön a következő téma. Tehát a Frankfurt nagyon elmenne ahhoz képest, hogy mi az átlag ehhez képest. Mert kifejezetten sok pontot buknak, hogyha ilyen 60%-nál többet kell nekik birtokolni a labdát. Ők nem ezt akarják, ők rohanni akarnak, ők akarnak kihúzni az ellenfelet területben, menni legyen előtt, és ha ez nem adott, akkor az már olyan mérkőzés, nem áll jól a Frankfurtnak. A Frankfurt, akkor mondhatjuk, meg is bögtem a pidet, hogy ne szólalj meg, mert most akkor jön a következő téma. Szóval, hogy a Frankfurtnál itt... Nehogy mondjál megint valami olyat, ami bejön. Nem, mindjárt utána mondhatod. Harry Kane életének, meg a karrierének egyik legjobb szezonját futja eddig. Nem tudja, hogy gyenge lettek volna. Szóval nem is meg ilyen egyszerűen szimplán ilyen sima erőből, meg tudásból. De hát pont úgy jött ki, hogy ezekből az átmenetekből, meg ilyen random eseményekből a Frankfurt meg tudta csinálni az eredményét magának. Fermák. Oktat a mutatójával. Én megbögtem, hogy ne szólalj meg, ő meg csak így szépen súnyiba. Fermák, ne nyomjál. Csak a Harry Kane-re akartam rákötni.